Hello! Sziasztok! Aha. Most itt jönk egy újabb videóba. Ja, Robloxos ez most egy nagyon menő. terepjáték, egy Hé, regény de a hadd mögé. üljek, de ez a kis nyomolás. Na menjünk, gyere! Menjünk! Hát száguldozunk! Száguldozik pónilován. Ja, azt nem, várjál. Megyünk! Indulás előre! Száguldozok a pónilovamon. A Latikám! Mi ez? Nem. Ez milyen jó hang! Meg van ebbe csúnya is. De ó, gyere ma. Azt emlékeztem. Gyere, ülj fel mögém. It is this. Gyere ma. De Lacika! Gyere! Laci! De gyere, hogy így utol. Jó, de Laci! Gyere már! Gyere utol. De Léci! Lacika! Hát gyere! Látom. Indulás előre! De... 35-tel megyünk. 36-os azt beszél. Mi a szép? Táj. Ja. Kaptam pénzt. Én is. Jó. Mit csinál? Semmi. Te mi? Milyen gombot nyomtál meg? De ne nyomd meg gombot, gyere már. Lacika, most engedd! De Laci! Bát mindegy, gyere. Tolatod, gyere. De felszáll valami bumburnyát. De Lacika! De gyere. Fussátok, gyere. Én már fel. Bumburnyák. Csácsá, buldrózer. Na mi van? Előre Ki a szenyám? Előre izéltál. Várjál már. Ó, nem tudok figyelni. Indulás előre. Új, papapa. Uapaparo. Na, gyere. Ezt imádom. Nézzük, ezt imádom. A csákó addos. Fölszálltok a nyárgádba. Gyere már. Ja, te egyes vagy. Ja, nem. Itt hajad. Na csácsá, paceka. Na, gyere már. Ezért ne kérdezzétek. Na, Lassú, menjünk. Inkább figyelem így a tájt, hogy nehogy lemenj. Nem olyan pillanat akartam szállni. Mi megyek előre? Maradj ott, felveszlek. Azt a milyen menő volt, ne! Felveszlek, de gyere. El akartál? Meg akartál ölni? Igen. És nem csak ugrottam, az ugrás nagyon... Jó. Ugrás nagyon jó. De Lacika! Nem megyek előre. Lacika, meg Janika. Most száguldozom Piffe előre, jó? Véletlen volt! Én is ráugrok. Várj meg. Addig én inkább megyek. Száguldozom. Menj, akkor majd egyszer úgyis találkozunk, jó? Menjél csak. Vicceltem, na! Menjél addig, mert meg is utolérlek. Az biztos. 35-tel megyek előre. Paradima. 32-vel. Nem sokkal, de... De 32-vel jobb mésztem. Az mi volt, azt láttátok? Azt én láttam, de ők nem sajnos. Előre! Új, előre! Menjétek. Menjek. Ja. Állj meg! Itt vagyok. Lacika! Szállj már fel. Azt hittem le akarsz ugratni! De ne szállj le! Azt hittem le akarsz ugratni. Én túl akarok jutni. Nem, ha már nem mennék szerintem. Jó, nem. Úgy száguldozok, figyelj! Milyen menjünk, hogy és így fogunk spannolni, elhiszed?
Gyere. De nem áll! Be akarod ugratni. Addig kettőt pörgetek. Úgyis ide jöttem volna. Én miért nem tudok? Hány óra lesz, vagy? De ne nézd, te pörges. Hát nem tudsz pörgetni. 2 óra bírunk illedni. Azt megkaptam. De királyok vagyunk. Bum, bum, bum. Van ilyen macskaautó. Csoda. Azt megveszem. Nem, már csak 2200-on van. Tudod egy csoda autót venni. Vedd meg a sima Istenit. Most rajtam lesz a... Te, Lacika. Igen. Ja, bocsánat. Ne! Ha. De miért te túléled? He's busy, Leon, busy. De Laci! Nem áll! Inkább leugrok. Na, gyere. Lacika. Hol? Ott ülj nagyon messze. De gyors meghallok, jó? Jó. Vagy gyors leszállok. Jézusom, ez megvan. Haj, le! Lásd, nézd, ebbe tudok játszani, ez nagyon jó. Szok ki bevezetéskor. Hé. Mindjárt ott hagylak. Ne. El akarták gázolni. Persze. Te miért vagy ilyen? Cikla meg. Állj már meg, Laci. Lacika! Cabeduo egyik tagja. Na. Én leesek el folytában. Jaj, de jó, hogy Gabi megyek. videózunk, mert anélkül nem ismernétek minket ti. Ez meg mi? Hol van? Nézd le a hídhoz. Kérlek. Ments meg! Itt vagyok. Ments meg! Szia, Laci! Miért most ilyen gonosz? Gyere. Te gonosz! Gonosz Bálius! Ez te vagy? Nem, most te is vezetsz egyedül. Mellém nem ülsz fel. Akkor jó. És mellém bász. A piros. Az jó lesz. Gyere. Száguldozunk pónilovankon. Na gyere, jössz? Te tudsz te vezetni? Én tudok. Gyere. Akkor gyere. Papa, inkább te légy vezess nekem. De légy, Laci. Jó, most Facáfon. akkor gyere, papa. Hello. Meg... Ki ez tényleg? Nem én vagyok te. Hé, te hol vagy? Itt. Azt hittem, el akarsz már menni, Laci. Te mi vagy te? Én ez vagyok, figyelj. De Lacika! Előre megyek, várjál már. Gyere, papa. Oh. Mindjárt indulunk, csak hát megint kettőt pörgettek. De te ilyenkor miért nem mész rá? És pap. Lesz pörgetés. És tudsz, majd Dali, kapsz 3 még plusz 3 pörgetést. Oda hol Tudsz 5-ször pörgetni. Pörges 5-ször! Na, szív. Jó, szív. Jó, addig menjünk, jó? Jó, akkor ne essük. De. Akkor meghaltunk. Tudsz venni egy új autót? Mi? Hogy tudok venni egy újt? Milyen újt? Miért? Lacika, miért? Nem tudom. Mondd el. Neked van pénzed. Én csak egy ilyet tudok venni, figyeld. De miért tudok venni, és hol van egyáltalán kocsik? Gyékes vagy már. Tessék! Gyere. Vedes te! Ne. De!
Nyugi, megoldom. De hogy tudélted? De szól. Én szuper erő vagyok. Na, Leestem. nincs lesz. Nem. Szia, azt hitted nem? Jövök érted, jó? Nézd, Lacika. Jövök érted. Jövök Jövök érted? Maradj már ott. Állj meg egy helyben, jövök érted. Csak elgázollak, ja? Jó, semmi. Lacika, Nem akarlak barátok el. vagyunk, barátok vagyunk. Mikor lesz vagy? Igen. Lacika, állj meg. Leestem! De miért? Hát, én nem tudunk tovább jutni. Öngyilkos vagy. Játékban. Mi vagy? Mindjárt tovább jutunk, gyere. De mi vagy öngyilkos a játékban? Komolyan mondom. Nem tudom miért. Hogyha muszáj. most megint meggyilkolod magad. Ott vagy! Uram, te fiát meg kellett ugrattam, láttad? Nem, jól láttam. Olyan menő volt. Te öngyilkos! De az hogy? Hogy élem meg magam a tejfajtából? Direkt. Nem direkt, tehát most tényleg nem. Mm. A fiat, hogy száguldodok felé? Nem, direkt. Mindjárt elgázollak. Ott vagy, hello! És most elgázollak. Látsz? Ne. Te öngyilkos! Nem bírok vezetni. Az bírom a való életben sem, de a játékban sem. De gonosz vagy. Megint meghaltam. Te öngyilkos! Állj le, érted? Mindjárt elgázollak. No. Hello, látlak. És tényleg. Oszta, mekkorát ugrattál. Hello. Nem áll, Laci. Gyere ide, ahol én voltam. Tolatok hozzád, jó? De Lacika, állj meg. De Lacika. Jó, nem tudlak erélni. Nyertél. Mit nem tudsz? Na, most indulás. Belső nézetbe játszok. Júj, ne! Kire ugrok? Nem miért? Úgy, babysitter vagyok. A babysitternek, hogyha azt mondom, akkor azt mondom. Én vagyok a babysittered. Nőtél fel, ülj már fel. De Lacika! Lacika. Na, mehet. Ó, nem! Milyen de kaklács! Akkor még fölmegyek itt. Ezt nem tudom, hogy csináltam, de... Mindjárt jövök. Na, hagyjuk. Nem vagy messze, mindjárt utolérünk. Nem érte utol. Én is jó, ugye? Mindjárt túléljük. Hogy leestem. Túléljük. Na jó van. Ennyi lett volna ez a videó. Ha tetszett, lájkoljatok és iratkozzatok fel. A kávédóra! Sziasztok! Sziasztok! Cső!